hogy a beszédem hallj. Szomorúság bánat tőlük, távozzék, ki nem tudna semmit, azt most tőlem tanuljék. Hát békességet és jó napot kívánok, én itt a vőlegény követeként állok. Bátor vagyok a jelenlévőkhöz szólni, van egy násznagy, azt meg tud akolni. Van egy násznagy? Jöjjön már köszönet násznagy uram, egy kicsit már rövid látó vagyok, meg cukorbeteg. Engedje meg, hogy bemutatkozzam. Dr. Nagy Attila, Ács Kazánkovács nőgyógyász, magánállatorvos. Bakta Lórántházi születésű, de napkori lakos. A bort tisztán, de a pálinkát, azt piszkosunk szeretem. Már rossz ember nem lehet. Így a kollégája, ismerkedjenek meg. Együtt fogják fizetni a papot. Násznagy uram, tudja, hogy jártam? Máma reggel, mikor a kocsmámú fényrészegen kimásztam, az első árokba rögtön bele is estem. Ezt a kis buksi fejemet meg itt hátul jó bele is vertem. Mikor már kezdtem józanodni, szemem előtt csillagok meg páros galambok repkedtek. Csak ez a szerencsétlen pálmafarkú galamb egymagába szédelget. De én a hangom alá csaptam, el is hoztam ide, mert azt hallottam, hogy maguknak egy hófehér magyar bögyös árválkodik itten. Igaz ez, Násznagy uram? Igen. De tudja, hogy van a mesében? Magukük elhagyta a csukáját, akit meg mi keresünk, az meg itt hagyta a bugyiját. De ezt az én vőlegény barátom rögtön felismerte, hiszen ő ezt már egy párszor egészen közelről nézegette. Nem is vágyik ő senki másra, higgye, csak ennek a bugyinak a gazdájára. Mi meg arra várunk, hogy idehozza neki, hogy legyen szíves, Násznagy uram, ne tököljön ennyi. Szeretne már a vőlegény mennyasszonnyal összebújni, mi meg szeretnénk a vendégekkel, hát jó berúgni. Józsikám, mit szólsz hozzá? Jó, szép, csak egy kicsit fiatal. Kicsit fiatal? Egyem a szívedőt, de csinos ez alól, pördülj már egyet, légy szíves. Nagyon nagyszerű, most a másik irányba egyet. Így sem kell. Nagyon szép, de nem. Násznagy uram, az a baj, hogy egy kicsit fiatal, pár év múlva majd visszajövünk ki érte. Olyat nézem, amelyik túlbékolni tud, olyan valami. Vannak is természetesen nézünk. Pedig már kezdett most mozdítani, nem? Na megyek meg is. Na jó, Zsikám! Mit szólsz hozzá? Mit szólsz hozzá? Mégsem? Egy pörgést azért szintén megérdemel. Most a másik irányba is egyet. Így sem? Hát Násznagy uram, már majdnem jó, de még nem az igazi. Keressék el, ne vigyel sehova, maradj itt mellette, majd elesünk valahol. Na jó, Zsikám! Nekem nagyon sok a problémám, hogy... Kedves vendégek! Nagy tisztességért engem! Ugyanis a vőlegénynek párt kellett keresnem. Találtunk is egyet, csinosat és szépet. Esküszöm, csak a Pestő festhet ilyen szépet. Egy baj van vele. Nincs meg minden foga. Túl sokat mosta, biztos az lehetett az oka. Ennyi vőlegény barátom, hogy ránéztem, olyan bombaképet vágtál. Nem fogadom, ilyen szépre még te se számítottál. Át is adom néked, és kívánok nektek nász éjszakára sok gyönyörűséget. Ó, idős, hát nagyon sokat válogatok. Ne válogassál. Kedves vendégek! Én csak azt csodálom, hogy akiért jöttünk, sehol sem találunk. Talán benn vagyon, majd mindjárt kiinstálom, kárba ne vesszen az én fáradtságom. Adják a megyasszony, elsőben is kérem, hisz várja őt a vőlegény nagy türelmetlenségben. Ki bálatában már se eleven se volt, pedig hát higgyék el nekem, a legény búcsún még semmi baja sem volt. Engem okol, bennem keres hibát, miért nem viszem haza néki kedves kis mennyasszonyát. Szállják meg szegény, ne szenvedtessék, ékes mennyasszonyát az ő karjára vezessék. Biztos vagy benne? Biztos. Kérdezzük meg őt is. Ez az a legény, aki hozzád jár tud barolni. Ő az. És meddig jár hozzá? 2 évig. Csak. Nem ültettem meg magam. Lehet sikeres most. Van egy kis gond. Mielőtt egymásig lehetnétek,
vőlegény barátunknak egy pár találós kérdésre kellene megfelelnie. Az első találós kérdésünk az, mennyasszonyunk hány töltött káposztát eszik meg éjjobban? Ne súgjuk. Egyet, helyes, de csak azért, mert súgtak. Második találós kérdésem, hogy még a legsúlyosabb betegség a világon? Pest is. Miért? Arra készült? Hát a szerelem! És tudod-e, hogy miért? Mert egyszerre két embert is ágynak ön. A harmadik találós kérdésem pedig az, hogy az emberi faj növényie vagy állati eredetűe. Beugratós kérdés, vigyázzál! Állati. Nem jó, tudod? Növényi eredetű, és elmondjam neked, hogy miért. Mert meleg ágyba dubányozással szaporodik. Most pedig, kedves vendégek, a vőlegénnyel 2 hétig titokban tanultunk egy kis verset a csokor átadásához, de szeretném, ha meghallgatnák. Légy szíves, add át a csokrot ennek a kis versikeinek a kíséretében. Virágot a virág. Tessék, sikerült kérni! Kedves vendégek! Tisztelettel teszem be ide a lábam, engedjék meg nékem, hogy szép jó napot kívánjak! Köszöntök mindenkit, kik ma itt összegyűltek, és ezen a lakodalmas helyen majd egymás mellé ülnek. Mert nagy nap érkezett el mennyasszony és a vőlegény életébe, és azt szeretnék, hogy ma mindenki velük ünnepelje. Nagy a vőlegény boldogsága is, mert egy szép átkára talált, kivel reméljük nem sokára a papnál is megkapják az áldást. Zenész barátaink is itt vannak mellettem, s ha ők muzsikálnak, mi majd jót mulatunk, remélem. Ennyi, amit én itt egyelőre mondhatok, én itt a mai éjszakára minden kedves vendégnek nagyon jó szórakozást kívánok. És még végezetül